Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntök minden jelenlévőt. Szabó Zsuzsanna vagyok, és én elmondom most a hosszú nevünket, igaz, hogy nem fogja igénybe venni az előadásom felét. A Pest megyei kormányhivatal, Gödöllői járási hivatalához kerültünk tavaly évben a járások megalakulásával, tavaly év január 1-től. Ezért azóta a nevünk a Gödöllői járási hivatal járási munkaügyi kirendeltsége lett. Először engedjék meg, hogy egy kicsit a szakmai fórum címével és az előadásom címével vitázzak. Mégpedig azért, mert hogy ez a mondat, hogy áldozattá vagy munkavégzés nélkülivé válás, ez felvet rengeteg kérdést. Mi itt a szociális szakmában azt gondolom, hogy helyén való, hogyha erről beszélünk. Mert én nem gondolom, hogy munkanélkülivé válni ma 2014-ben egyben azt is jelenti, hogy áldozattá válunk. Természetesen itt most nem a társadalmi kirekesztettségről és nem a hosszú időtartam óta munkanélküli, illetve álláskereső rétegről, akik már a társadalmi kirekesztettségben élnek, mély szegénységben, nem róluk beszélek, hanem mindazokról, akik jelenleg veszítik el állásukat, hiszen a mai gazdasági helyzetben, amikor nem az a jellemző, mint régen, hogy a rendszerváltást megelőzően, hogy egy életet le lehetett dolgozni egy munkahelyen, mára már nem ez a jellemző. Én azt gondolom, hogy saját magunk is, de mindenféleképpen a környezetünkben élőkön tapasztaljuk, hogy sajnos ez a gazdasági átalakulás következtében mindennapivá válik, hogy életpályánk során elveszítjük állásunkat, új állást választunk, új karriert építünk, és ez így zajlik életünk folyamán. Ettől még ez a helyzet egy nagyon nehéz helyzet, amiben segítséget kell a munka álláskeresővé válóknak nyújtanunk, és ebben a munkaügyi kirendeltség szerepe szerintem nagyon fontos. És miért mondom azt, hogy az előadásom címével is gondom van? Ez nem véletlen, hogy a foglalkoztatási törvényben is a definíciókat másképp használjuk. Nem azt mondjuk, hogy munkanélküliek, hanem álláskeresők. Miért fontos ez? Itt is a pozitív irányultságot szeretném kiemelni, hogy álláskeresőnek lenni egy aktivitást jelent. Azt jelenti, hogy ebből a helyzetből ki akarunk lépni, és nem pedig benne, passzívan benne vagyunk egy helyzetben, ami ellen nem tudunk esetleg tenni. Minden célcsoportnak természetesen másképp kell segítenünk ebben a helyzetben, hiszen más az, aki még csak most veszítette el a munkáját, más az, aki úgy veszítette el a munkáját, hogy 20-25 évet dolgozott egy munkahelyen, és esetleg már idősebb életkorban van. Tehát őt nagyon nehéz, nagyon nehezen érinti ez a helyzet, míg mindazok, akik mondjuk például az én helyzetemet, ha tekintjük, szociológiai szempontból én két típusú álláskereső is voltam. Egyrészt a koromnál fogva, mint pályakezdő álláskereső kezdtem meg a pályafutásomat, másrészt mindkét gyermekem születése után gyesről visszatérőként megéltem az elhelyezkedés nehézségét, és hiába diploma ide, diploma oda, nem volt könnyű a gyesről visszatérés egyik esetben sem. Azzal kezdtem, hogy fontos a hozzáállás, és akkor én a mai előadáson szeretném bemutatni egyrészt, hogy kik is a mi álláskeresőink itt a Gödöllői kirendeltségen. Egy pici statisztika, mert hogy mégiscsak ez az én szerepem itt, és Évának hagyom az egyén oldaláról való megközelítését ennek az egész problémakörnek. Illetve szeretnék arról beszélni, hogy hogyan is alakult a tavalyi évünk álláskeresők szempontjából, és hogy milyen eszközeink vannak arra, hogy ebből kiutat nyújtsunk. Csak nagyon röviden hoztam egy térképet, ahol a számok szerintem senkinek nem okoznak nagy megdöbbenést. Szeretném nem túl részletesen, de azért elmondani, hogy ezek a számok úgynevezett relatív mutatók, ami azt jelenti, hogy a munkavállalási korú népességet veti össze a regisztrált álláskeresők számával. Tudjuk, hogy a KSH adatai
illetve a mi Nemzeti Foglalkoztatási Szolgálat által publikált adatok mások. Miért is? Mert hogy ők kérdőíves felmérés alapján adják meg az adataikat, míg mi a regisztrált álláskeresők nyilvántartása alapján hozzuk nyilvánosságra az adatokat, és egy picit ezek a számok azért alacsonyabbak, mert hogyha figyeltek, ez a munkavállalási korú népességhez hasonlítunk, nem pedig az aktív korúakhoz, és nem pedig az aktívakhoz. Tehát ebben benne van mindazon inaktívak, nyugdíjasok, akár akik öregségi nyugdíjkorhatár elérése előtt mentek el, távoztak a munkaerőpiacról, tehát hozzájuk viszonyított arány. Ami fontos, ugye, hogy Szabolcs-Szatmár-Bereg megye, tehát tudjuk az északkeleti csücske Magyarországnak, ami a leghátrányosabb helyzetű. És mint ahogy a polgármester úr is mondta, Pest megye és ezen belül is a Gödöllői járás egy, azt mondom, hogy egy elég viszonylagosan jó helyzetben lévő járás, illetve két járást szolgál ki, hogy úgy mondjam, a kirendeltségünk a Gödöllői és az Aszódi járást is. Itt látjuk, hogy a középmezőnyben helyezkedik el a Gödöllői munkaügyi kirendeltségen regisztrált álláskeresők. Hogyan is néz ki ez a dolog? 26 település tartozik hozzánk. Én ezt a előadást tavaly már megtartottam, félre ne értsenek, nem ugyanezek a diák voltak, frissítettem. És amikor frissítettem, akkor érdekes volt látni, hogy van települések közt is átalakulás. Hát Valkó sajnos mindig is az álláskeresők tekintetében a legnehezebb helyzetben lévő település a kirendeltségi körzetünkben, de például tavalyi évben Zsámbok volt a második, most pedig eléggé lecsúszott, tehát a középmezőny felé halad. Vácegres és Dány sajnos a település népesség összetételének következtében a hosszú időtartamú és kisebbségihez tartozók létszámát tekintetében magasabb itt az aránya a regisztrált álláskeresőknek. És ugye a másik oldalon látjuk Nagytarcsa, Kistarcsa, Csömör, itt egyértelműen Budapest közelsége, ami azt gondolom, hogy nagyon-nagyon erősen hat arra, hogy az álláskeresők kisebb számban vannak. Aszód a maga városi létével, meg az ott oda települt ipari és szolgáltató szférával nagy felvevő munkaerőpiaci szempontból. Veresegyház szintén ehhez a, és Pécel pedig a budapesti közelségének köszönhetően jobb arányt képvisel. A regisztrált álláskeresők száma hogyan alakult az elmúlt évek tekintetében? Ugye mindannyian hallottak a téli közfoglalkoztatási programunkról, amiben a mi régiónk is nagy számban részt vesz. Itt a tavalyi év 4475 fős átlagos álláskeresők létszámával picit jobb arányt képviselünk, mint az elmúlt évek 5000 fő körüli létszáma. Ebben természetesen benne van az is, hogy a téli közfoglalkoztatási programban több mint 800 fő foglalkoztatását tudtuk biztosítani az év végén, és ezért az évvégi adatok egy picit jobban mutatnak. A regisztrált álláskeresőket még meg tudjuk vizsgálni női és férfi megoszlás közt. Itt viccelődtem az elején, hogy milyen érdekefeszítő téma, hogy vajon a férfiak vagy a nők vannak többen, szinte egyenlő arányban vannak az álláskeresők között. Ami viszont majd később lesz érdekes, hogy a férfiaknak mégis, mintha nagyobb esélye lenne visszatérni a munkaerőpiacra állásuk elvesztését követően, mint női társaiknak.
Ami érdekes, hogy ugye a 2010 évben még a férfiak voltak többen, most egyre többen kényszerülnek nők közül is vissza a munkaerőpiacra, és keresnek meg minket, regisztrálnak álláskeresőként, akár már pályakezdőként, akár gyerről visszatérőként. Beszéltünk itt az előbb a korcsoporti megoszlásokról, ugye elkészítettem ezt a diagramot, ahol ugye csak az látszik, hogy évről évre hogyan változik a 25 év alattiak, illetve a 25-54 év közöttiek is az 55 év felettieknek az aránya. Ez még igazán nem mutat sokat, hiszen az előző ábrán látszott, hogy csökkent az álláskeresők száma, itt az látszik, hogy mind a három korcsoportban csökkent. Viszont ha arányaiban nézzük meg a korcsoportokat, akkor egy szerintem elég rossz tendenciára figyelhetünk fel, hogy a regisztrált álláskeresők között sajnálatosan a 25 év alattiak száma emelkedik nagy mértékben, illetve az 55 év felettiek is. Tehát mindkét hátrányos helyzetű célcsoportra speciális felzárkóztatás, visszaintegrálás, illetve integrációs technikák szükségesek. A 25 év alattiakról, amikor készítettem a felmérést, hanem csak elemeztem az adatokat, hogy itt Gödöllő térségében is nagyon sok a pályakezdő fiatal, és a pályakezdők közül is érdekes módon nem a alacsony iskolai végzettségűek száma növekszik, hanem a gimnázium érettségivel rendelkezők, akik semmiféle szakképzettséggel nem rendelkeznek. Tehát ugye a környéken is, meg Gödöllő városában is a gimnáziumok ontják magukból az érettségizett fiatalokat, akik utána a munkaerőpiacon nagyon nehezen tudnak elhelyezkedni. Nagyon fontos lenne számukra megfelelő szaktudást biztosítva, valamilyen szakma irányába terelni őket, és ebben segíteni pályaorientációval. És nagyon fontos lenne az is, hogy munkatapasztalatot szerezhessenek, hogy minden forrást, önkéntes munka, megpróbáljanak, illetve megtaláljanak annak érdekében, hogy utána a ne üresen életrajzzal kelljen megpályázni az első igazi munkahelyüket. Ami fontos én szerintem, ugye az elején láttuk, hogy a regisztrált álláskeresők számának tekintetében a Gödöllői térség, illetve maga a kirendeltség állománya, úgymond nem állunk rosszul. Ha azt mondom, hogy 4400 fő körüli átlag létszámmal működött a kirendeltség tavalyi évben, ez sok munkahelyi kirendeltség megirigyelni ezeket a számokat, még a gazdaságilag aktív korúak számához viszonyítva is. Azonban nálunk nagyon magas az úgymond be- és kiáramlás. Mit tekintünk be- és kiáramlásnak? Be, ugye aki álláskeresővé válik és regisztrál, az a beáramlás. A regisztrálók száma az körülbelül a 10% havonta az állományunknak. Tehát tavalyi évben 11.762 fő fordult meg, illetve regisztrált a kirendeltségen, és ebből ugye az átlag, az éves létszám az a 4.400 fő, de körülbelül 5-600 fő mozog ki és be havonta, ami ugye rengeteg feladatot jelent, illetve én azt gondolom, hogy egy elég jó arány ahhoz viszonyítva, hogy ugye azt mondjuk, hogy nincs állás, nem mozog a munkaerőpiac, de van mozgás, csak meg kell találnunk a megfelelő eszközöket ahhoz, hogy tudjunk segíteni az álláskeresőinknek, hogy be tudják tölteni azokat a pozíciókat, amikre éppen munkaerőigény és kereslet mutatkozik. Itt a be- és kiáramlás tábláját, hogyha a kék, nem tudom mennyire olvasható, a kék azok a belépőink, a narancssárgás, az pedig a kilépők számát mutatja az éves viszonylatban. Azért is néztem meg évre lebontva, hogy van-e valamilyen
havi, illetve szezonális tendencia, de hát itt abszolút az látszik, hogy a munkaerőpiacon július az a hónap, amikor nem igazán lehet elhelyezkedni. Előtte a tavaszi időszak, amikor úgymond frissülünk, és a legnagyobb a lehetősége annak, hogy álláskeresőink újra munkát találjanak, illetve hát amit már említettem, hogy a november-decemberi kiugrást azt a téli közfoglalkoztatási programba vonás okozta. A kilépők regisztráció hossza szerint a következő ábra, és én nagyon kíváncsi voltam, hogy vajon alá tudjuk-e támasztani saját adatainkkal azt az elméletet, amit tanultunk, és mindig is mondunk az álláskeresőknek, hogy állás elvesztését követő 3-6 hónapon belül a legkönnyebb újraállást találni. De igazolja az adat, a álláskeresők tavalyi évben 6 hónapon belül, tehát a 6 hónap volt a regisztráció hossza, azok, tehát 65%-uk talált 6 hónapon belül állást, és nagyon kicsi ugye azoknak az aránya, de még itt is van, akik egy éven túl is újra vissza tudnak kerülni a munkaerőpiacra, illetve a 2 éven túl, ott szerintem megint csak a téli közfoglalkoztatási program, ami jelentős mértékben megemelte a 2 éven túli elhelyezkedők számát. Én azt gondolom, hogy a közfoglalkoztatást lehet szidni, lehet róla sok rosszat elmondani. De azt is tudnunk kell, hogy egy esély arra, hogy azok az emberek, akik egyébként a nyílt munkaerőpiacon nem tudnának megkapaszkodni, kapjanak lehetőséget arra, hogy el tudjanak helyezkedni, hogy munkából és bérből tudják eltartani a családjukat. És talán egyre jellemzőbbé válik az, aminek én minden egyes esetben külön örülök, amikor azért szűnik meg egy közfoglalkoztatási jogviszony, mert hogy közös megegyezéssel megszüntetik a felek, mert talált állást a közfoglalkoztatott. Vagy, ami még elő szokott fordulni, és Gödöllő is élen szokott járni, hogy a közfoglalkoztatottainknak meghosszabbítván a szerződését státuszban biztosítanak helyet, és én azt gondolom, hogy ez egy nagy eredménye ennek az egész közfoglalkoztatási programnak. Még ugyanígy a Klebelsberg intézmény fenntartó is becsatlakozott, mint közfoglalkoztató ebbe a téli közfoglalkoztatási programba. Ott pedig pontosan az érettségizett pályakezdő fiatalok, álláskereső fiataloknak biztosítunk olyan lehetőséget, hogy munkatapasztalatot szerezvén sokkal nagyobb eséllyel pályáznak majd meg egy leendő állást, mint anélkül. A kilépők iskolai végzettség szerint, ugye, de nagyon bocsánat a sárgáért, a felsőfokú végzettségűeknél ugye az arányok azok csak azért vannak, mert hogy ugye ők vannak a legkevesebben, de a felsőfokú végzettségűeket úgy tűnik, hogy szezonálisan nem érintette a újra munkába kerülés, míg a alapfokú és középfokú iskolai végzettségűeknél a nyári időszak az, amikor jobb az elhelyezkedés, illetve a tavaszi, mert a nyár pont a július, amit az előbb is láttunk, az a mélypont, és itt is a téli közfoglalkoztatási program, ami ugye az alacsony iskolai végzettségűeknek, alapfokú iskolai végzettséggel, illetve avval sem rendelkezőknek nyújtott lehetőséget. Arról is beszéltem, vagyis hát azzal kezdtem az előadásomat, hogy milyen eszközeink is vannak. Ugye aktív és passzív foglalkoztatás politikai eszközökre osztjuk a rendelkezésünkre álló lehetőségeket. Az aktív foglalkoztatás politikai eszközök között ugye a képzések támogatásáról már szóltam, ügyfeleinket igyekszünk szakképzéssel segíteni vissza a munkaerőpiacra,
bérjellegű támogatásokkal, illetve avval, hogy önfoglalkoztatóvá tudjanak válni, ezért támogatjuk a vállalkozóvá válásukat. A munkahely megőrző támogatás egy prevenciós eszköz, ami pedig azt igyekszik megelőzni, hogy egy gazdasági társaság, egy kis és középvállalkozás egy esetleges nehéz helyzetben ne kényszerüljön elbocsájtani munkavállalóit. Ha van olyan terve, amivel a pénzügyi gondokból való kilábalásnak a reális esélye megvan, akkor mi tudjuk finanszírozni a munkavállalóknak, azon munkavállalóknak, akiket el kellett volna bocsájtaniuk időszakosan a bérét. A munkahelyteremtő beruházások most zárult le a pályázatunk, amikor is a foglalkoztatás bővítését munkahelyteremtő beruházások támogatásával igyekszünk segíteni. Mobilitási támogatásról bizonyára hallottak a tavaly előtti évtől. A lakhatási támogatásunk az egyik ilyen formája ennek az eszköznek, mégpedig az országban máshol jelentkezik túlkínálat munkaerőből, és máshol keresnek munkaerőt. Ezt igyekszik támogatni ez a program, hogy ezek az ügyfeleink, még hogyha el is kell költözniük lakóhelyüktől távol annak érdekében, hogy állást találjanak, ezt meg tudják tenni, albérletükhöz hozzá tudunk járulni. A közfoglalkoztatás támogatásáról pedig már beszéltem. Ugye a passzív foglalkoztatási eszközök, mert ugye a kirendeltség, mivel nyilvántartásba vesz, ellátást megállapít, hatóságként is működik. A passzív eszközök azok, amik az állapotot ugye csak fenntartják, az aktív eszköz pedig az, ami kimozdít ebből az állapotból, segít abban, hogy az álláskeresők minél hamarabb, minél inkább visszakerüljenek a munkaerőpiacra. Ilyen támogatásaink, a miénk az álláskeresési járadék és az álláskeresési segély, és ehhez kapcsolódik az önkormányzatnak a foglalkoztatást helyettesítő támogatása, ami pedig az álláskeresési járadék leteltét követően biztosít megélhetést. Arról is beszéltem, hogy ugye áldozattá válnak-e vajon ma a munkanélküliek. Én azt gondolom, hogy nekünk nagyon-nagyon fontos minden álláskeresőt a saját élethelyzetében, élettapasztalatával, élethelyzetében segíteni, és az ő számára legmegfelelőbb kiutat megtalálni. Ezért én borzasztó fontosnak tartom a humán szolgáltatást, amit szeretnék megerősíteni a munkaügyi kirendeltségen, hogy mind csoportos tájékoztatók, csoportos álláskeresési technikák oktatásával, mind egyéni munkatanácsadás, pályatanácsadással segítsük az álláskeresők tényleges reintegrációját, illetve egy kicsit az önreklám helye, hogy indult egy virtuális munkaerőpiaci portálunk, ami vetekszik a jó nevű álláskereső portálokkal. Ezt a vmp.munka.hu weboldalon megtalálhatják. Ez a portál igyekszik segíteni mind a munkáltatóknak, mind az álláskeresőknek az egymásra találását. És hogy miért jó ez? Hát ingyenesen nyújtjuk mindazon szolgáltatásokat, amiket más professzionális honlapok jócskán pénzért szolgáltatják. Ingyenes, kényelmes és hiteles, mert hogy csak azok az álláshirdetések, illetve csak azok az önéletrajzok kerülhetnek fel, amit a Nemzeti Foglalkoztatási Szolgálat munkatársai ellenőriztek. Úgyhogy én azt gondolom, hogy nekünk a legfontosabb célunk a munkaügyi kirendeltségnek, hogy minél hamarabb egymásra találjanak a munkáltatók és az álláskeresőink, és ehhez én az önök segítségét is, mert hogy azt gondolom, hogy itt szakmában dolgozók ülünk együtt. Megköszönöm tanácsaikat és együttműködésüket ezennel is.